Hát miket tudsz, te kislányom? Te már ilyeneket tudsz? Jaj, de ügyi. Rebekának? Hol a Rebeka? Elszívd, még csak jön a következő adag. Ez jó sok volt. Na még egyszer. De a fentit is tedd bele, mert csak lentről jön. Te csak kapkod egy őt, Megengeded a kisfiúnak, hogy játszom vele? Apa! Itt vagyok. Picit várjál. Apa! Na? Apa, Itt vagyok. Egyedül. Segítsek? Hú. Vigyázz, nehogy a fiúnak a kezére lépjél. Lassan, óvatosan. Zoe! Zoe! Szabad a rúd! Szabad a rúd! Jövök! Na? Semmi gond. Nem történt semmi, Tita.